Kezdetben teremtette Isten a mennyet és a földet, abból a célból, hogy az embernek egy csodálatos otthont nyújtson. Isten arra vágyott, hogy közösségbe lehessen az emberrel, és azt látjuk, hogy az Édenkertben Isten együtt töltötte az időt Ádámmal és Évával, viszont a bűneset miatt a kapcsolat megszakadt Isten és ember között. Az emberiség legnagyobb problémája az, hogy a szent Isten nem vállalhat közösséget a bűnnel, és a bűnös ember nem közelítheti meg Istent. Ez a legnagyobb feszültség állandóan az emberben, hogy keresi Istennek a jelenlétét, szeretne közel kerülni hozzá, szeretne az ő magasságába kerülni, szeretne olyan lenni, mint Isten, szeretné az ő jelenlétét megtapasztalni, de nem tudja, mert a szent Isten a bűnös ember számára nem megközelíthető. Az ember sokféle kísérletet tett arra, hogy az ő bűnét felszámolja. Próbálkozik azzal, hogy különféle áldozatokat mutat be Istennek, azért, hogy az ő bűnös voltát rendezze. Azt látjuk a Bibliában, az Ószövetségben, hogy volt egy egész sor rendelkezés arra, hogy milyen bűnökre milyen áldozatot kell bemutatni, de egy-egy áldozat csak arra volt elegendő, hogy egy pillanatnyi bűnt bizonyos értelemben jóvá tegyen, viszont nem tudta megközelíteni Istent az ember, azért, mert ezek az áldozatok nem voltak tökéletes áldozatok. Az emberek kísérleteznek azzal is, hogy megpróbálnak jók lenni, és a jó cselekedeteikkel kiérdemelni Istennek a szeretetét, kiérdemelni Istentől egy örök életet, vagy kiérdemelni bármit is Istentől, de Isten pusztán a jó cselekedeteinkkel nem közelíthető meg. Hasznos az, hogyha vannak jó cselekedeteink, de Istenhez nem ez az út. Azt is látjuk a bábeli toronynál, hogy az ember megpróbált egy hatalmas tornyot építeni, hogy majd ő megközelítse Istent, de ez sem volt megfelelő út arra, hogy az ember közel mehessen Istenhez. Egyetlen módja van annak, hogy az ember találkozhasson Istennel, az, hogyha Isten úgy dönt, hogy ő megközelíti az embert, és úgy dönt, hogy ő rendet tesz ebben az emberi világban, ebben a megromlott világban, és Isten egy időpillanatban úgy döntött, már a teremtéskor is, már akkor, amikor az egész bűneset történt, hogy ő fogja az ember bűnére a megoldást hozni, és nem csak egy igazságszolgáltatást hozott Isten, hanem teljesen közel jött Jézus Krisztus személyében az emberhez, és Jézus Krisztus magára vállalta az összes bűnt, amit az ember elkövetett, és Jézus Krisztus egyszerre lett tökéletes áldozat a kereszten, és egyszerre lett ő a megoldás a mi problémáinkra. Hogyha mi szeretnénk közel kerülni Istenhez, hogyha szeretnénk az ő jelenlétébe kerülni, akkor nem tehetünk mást, csak azt, hogyha a keresztnek az áldozatát elfogadjuk. Ezt úgy tudjuk megtenni, hogy elfogadjuk azt a történetet, ami ott akkor 2000 évvel ezelőtt történt. Jézus Krisztus a kereszten megfeszítették, Jézus Krisztust, és ott ő a kereszten meghalt. És nagyon sok ember járt így, hogy megfeszítették és meghalt, de a Krisztus története az teljesen más, mert ő bűntelen volt, és a bűnei nélkül feszítették meg. Ő a mi bűneink miatt lett megfeszítve a kereszten meghalt, el is temették, egy barlangsírba temették el, egy hatalmas kőtömbbel zárták el a sírnak a ajtaját, hogy senki ne mehessen oda be, és senki ki ne jöhessen onnan, de
Jézus Krisztus harmadnapon feltámadt, és ezért az ő halála egy teljesen más halál, mert így módon senki nem támad fel a halálból, mint Jézus Krisztus. Ő egy megdicsőült testben jött vissza a földre, és az, hogy bizonyíthassa, vagy bizonyítsa azt, hogy ő itt volt közöttünk, és ő valóban feltámadt, ezért megjelent a tanítványoknak, megjelent még a bibliai beszámolók alapján legalább 500 embernek, és erről tanúskodik az Új Szövetség. Jézus Krisztus feltámadt, és feltámadását követően felment a mennybe, és most ott ül az Atyaisten jobbján, és uralkodik. Hogyha ezt valaki igazságként elfogadja, és ezt a megváltást elfogadja Istentől, akkor neki lehetősége van menni az Atyához. Egyetlen utunk a mennyei Atyához a keresztnek a hídja. A kereszt az az út, amin keresztül megközelíthetjük az Atyát. Jobban mondva, Jézus Krisztus az az út, akihez mehetünk az Atyához. Jézus Krisztus úgy vallott magáról, hogy én vagyok az út, az igazság és az élet. És senki sem mehet az Atyához, csak is ő általa. Jézus Krisztus a megoldás a számunkra, és ennek a keresése, tanulmányozása, igazságként való elfogadása, és az ebben való élet az, ami megoldást nyújt a számunkra. Annak, hogy ezt komolyan vesszük-e, nagy a tétje, mert Jézus Krisztus ki akar menteni bennünket a büntetésből, szövetséget köt velünk, egy új szövetséget kötött Isten, hogy aki Jézus Krisztust elfogadja megváltójának, az közösségbe kerülhet a mennyei Atyával, közösségbe kerülhet Istennel, és övé az örök élet. János apostol Jézus Krisztus szavaival úgy számol be, ami szerint Jézus Krisztus azt mondja, hogy úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz ő benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. És ez az örök élet, ez sokkal több, mint valamit igazságként elfogadni, mert ez egy megváltozott életet hoz. Az az ember, aki megismerte Jézus Krisztusnak a szeretetét, megismerte az Atyának a szeretetét, az közeledni akar hozzá, és elkezdi tanulmányozni azt, hogy ki volt Jézus Krisztus, elkezdi tanulmányozni, hogy ki az ő személye, és Jézus Krisztuson keresztül lehet Istennek a személyét megismerni. Jézus úgy tanított, hogy aki megismerte a Fiút, az megismerte az Atyát is. Ezért fontos számunkra, hogy megismerjük Jézus Krisztust. A hitben való élet az egy új életet hoz számunkra. Egy új szívet kapunk, egy megváltozott szívet kapunk. Az, aki eddig kemény volt, az szeretetteljessé tud válni. Az az ember, aki tele volt félelemmel, az Istenben való bizalom miatt tele lesz bátorsággal. Az, aki eddig tele volt aggodalommal, az tele lesz reménységgel. Istennel van lehetőségünk kapcsolatot tartani. Egyik, hogy mi szólítjuk meg Istent az imáinkon keresztül, beszélünk hozzá, elmondjuk neki az érzéseinket, elmondjuk azt, hogy mit gondolunk őróla, elmondjuk azt, hogy mit érzünk, mik a fájdalmaink, melyek azok a gondolatok, amelyek foglalkoztatnak bennünket, elmondhatjuk neki a kéréseinket is, elmondhatjuk az örömeinket is, és ő hallgatja a mi imádságainkat. Vannak okok, amelyek gátolhatnak a vele való kapcsolatban, és főként ez a hitetlenség, de aki új szívet kapott, az új lehetőséget is kapott, hogy megszólítsa a mennyei Atyát. Úgy van lehetőségünk Istenhez menni, mint az ő gyermekeinek. Aki hisz a Fiúban, az örökséget kapott arra, hogy az Atyának a gyermekévé legyen. Hitáltal egy új mennyei családot kapunk, kapcsolatba kerülünk a mennyei Atyával, a mindenható Isten a mennyei Atyánk lesz, és ezért a
uraknak ura, a királyoknak királya, a mindenható Isten atyai szeretettel fog fogadni bennünket, és ezért megszólíthatjuk őt. De nem csak mi szólíthatjuk meg őt, hanem a Szentíráson keresztül a mennyei Atya is szól hozzánk. Ő elmondja az ő gondolatait, ő bemutatkozik a Szentíráson keresztül, és útmutatást ad arra, hogy hogyan tudunk egy olyan életet élni, amely az ő dicsőségét hozza el, egy olyan életet élni, amelyben egy olyan életet tudunk élni, amelyik az ő személyét mutatja be, és a Szentíráson keresztül meg tudunk tanulni, eligazodni ebben a világban. Egy új szemüveget kapunk, amin keresztül másképp látjuk a körülöttünk lévő eseményeket, mint ahogy eddig láttuk. A hit által új közösségbe kerülhetünk, Isten gyülekezetbe hívott el bennünket, egy nagy családba hívott el bennünket, ahol a mennyei Atyán keresztül sok testvérünk lesz, és ezek a testvérek egy közösséget alkotnak globálisan egészen a Földön, az összes hívő, aki valaha élt és élni fog, de egy olyan közösségbe is kerülünk, ami egy helyi gyülekezetnek a része, ahol megtapasztalhatjuk Istennek a szeretetét, és kapunk egy olyan közösséget, ahol tanulhatunk a mennyei Atyáról, és később ránk is lesznek bízva emberek, akiket mi taníthatunk arra, hogy ki is a mennyei Atya. És így jut el ez az örömhír a világon mindenfele. Ez az örömhír, hogy Isten annyira szeret bennünket, hogy ő megoldotta az életünk legnagyobb problémáját, betöltötte azt az űrt, amely benne van a mi szívünkben, ami állandó keresésben tart bennünket, és addig nem tudunk megnyugodni, amíg nem találkozunk Istennel, és meg nem ismerjük őt, és ő be nem tölti ezt az űrt a mi szívünkbe. Hogyha nyugtalan a mi életünk, akkor kezdjünk el ezen gondolkozni, és keressük a mennyei Atyával való kapcsolatot, fogadjuk el a Jézus Krisztusnak a megváltását, és ő egy megváltozott életet hoz a számunkra. Így legyen.